rajta vagyok. Parancsára a közelmúlt eseményeiből felolvastatik. Újra eljött a szüret ideje, szorgos kezektől telik a puttonyok belseje. Szedik a szőlőt, darálják, préselik, így minden hordó majd csurdig megtelik. Rendhagyó búcsú volt a falunkban, a kisebbség hívta a vendéget a kultúrba. Mindenki előadta azt, amit tudott, de nézők hiányában az előadás szinte megbukott. Sajnálták a kárba veszett munkát, de azért megtartották utána a bált. Az ott lévők nem mentek hiába, mert megtudhatták, ki lett a bál királya. Égi áldás öntözte falunk környékét, megkeserítve az itt lakók létét. Kellett a legény a gátra, de ha asszony is volt ott, az senki nem bánta. Kortákos ákot erőt nem sajnálva, itt csak pár családnak lett nagyobb. Királyi sarját mi nálunk, ettől tán szaporodik az apanás. Szívélyes vendéglátás sövezte itt létét, s ígérte, hamarosan eljön ismét. A kisebbségi önkormányzat megelégelve baját, az ősz elején feloszlatta magát. Ebből az alkalomból gyűlést toboroztak, meghívták azokat, ki őket ilyen helyzetbe hozta. De mivel nem tisztelte meg őket senki, nem fájt nekik a tisztséget letenni. Hol vannak már a régi szép idők, és a talpra esett keresztény? Voltunk is régi fényében pompázna, az áfész néhány jóboltos találna. Bosszantó a helyzet, látják ezt a maszekok, ezért szaporodnak falunkban a vegyesboltok. Ingatja nagy kabát és zokni, ezekből kónyiban nem lehet megélni. Váltsunk komám, amíg nem késő, így gondolkodik egy jó kereskedő. Nézzünk körül, mire van szüksége a népnek, és nyissuk meg gyorsan lángos sütödénket. Van falunknak egy bátor legénye, ki fittyet hány a munkanélküliségre. Halmozza az állásokat, míg bírja erővel, kenyeret már nem süt, de tanít, és az eget szántja a repülőgépére. Orbán Tordján polgárkormány állította váltig, olcsó lesz a hús és garantált a felvásárlási ár.
Az árral, szállítással nem is voltak gondok, hanem a pénzedre, tám ma sincsen gondok. Az egyszeri gazdának nagy volt a bánata, aknába esett sok mázsás állata. Gondolkodott nagyon, mi lenne a teendő, darot hívjon tán, vagy elég a kézi erő. Az utóbbi mellett tevéle a voksát, szaladt és összehívta minden szomszédját. Húzták, vonták, ráncigálták akár a mesebeli répát, de ennek bizony szegény állat láttak árát. Rajta ugyane kaland nem ehetett sebet, kikerülvén a gödörből, mégis a közfalnak esett. Falunkban ismét divatba jött a lótartás, hogy egyes gazdák a vagyonukat ezzel is gyarapítsák. Aki nem értett hozzá, az meg is bánta, mert neki egy lórugást a foga bánta. Véget ért a móka mára, sértődés ne essék, csak a jókedv vigadalom töltse be az estét. A kultúrban este 8-tól szüreti bál tartaték, melyre mindenki meghivatott. Bálicipő, bálitutyi, menjen gyorsan táncba, hogy egyetlen lány se maradjon hátra. Thank you.
Egy életre megy halálom, vagy te tőled elválnod, édes karambol. Elvesztettem zsebkendőbe, szívott anyám érte, annak, aki megtalálja, csókot adok érte. Szabad pince, szabad szumba, szabad szabanozni, szabad átni, karambolnak egy pár csókot adni. Olyan a kívülője, muzsikál a sarka, olyan fejkötője, majd az eget hajtja. Én a szerep, megházasodom, feleségem dolgozik, a hatalikon. Nincs fel a rendszer, akkal a rendszer, nem leszek én már, jó szóljó leány. Ha rendszer kezdve, menj a szóval. A kapuzat, ha kerüljem, váradat, szita, szita, péntek, szerelem csütörtök, dob, szerda.